látnak engem, sokkal nehezebb. But you can just pretend. De tegyetek úgy, mintha látnátok. That's one of the reasons I walked around the boat, so that you'd know I'm real here. Az előbb azért mentünk körbe a hajó, hogy mindenki lássa, hogy valóságos vagyok. We're going to have 3 programs today. 3 program vár ránk a mai napon. And they're not long. Egyik sem lesz hosszú. Each one is going to have 3 of us speaking. Mindegyikben 3-an fogunk megszólalni. And of course, our translation, Anna Marie. És természetesen a tolmácsunk, Anna Mari. Yay. Thank you, Laszlo, for helping to organize this very special time. Köszönjük Lászlónak, hogy megszervezte ezt a nagyon különleges kirándulást. The people that you're going to meet today, Elmondom, kikkel fogtok ma találkozni. be Monica, who is my partner, Először is Mónikával, a társammal, and she's also the author of some of the books you have upstairs. aki a szerzője is néhány könyvnek, amelyet fent már bizonyára láttatok. 2 new card decks are up there as well. First time in Hungarian. És az ő nevéhez fűződnek azok a kártyacsomagok is, amelyeket szintén láthattatok, amelyek először jelennek meg magyarul. And then for the first time with us in Budapest, we have Anders Holte. És először tart velünk ide Budapestre Anders Holte, And Anders has come all the way from Denmark. aki Dániából érkezett hozzánk. And his partner, Katina, is around here doing things upstairs, I believe. Right. És az ő társával is találkozhattatok már fent a könyves pultnál. So we'll have a little presentation here on the boat, Tehát először is tartunk egy kis előadást itt a hajón, which will include the channeling. amelybe beletartozik a közvetítés is. We have another one when we get to our destination. Aztán lesz egy következő, amikor megérkezünk a végállomásunkhoz, And then another one coming back. és aztán lesz egy visszafelé úton is. So that you know that is the program. Tehát azért mondom, hogy tudjátok, hogy ez a program. And so I think we can begin. Szerintem kezdhetünk. So, hello everyone. I would like to, together with you, to make some sound together with you today. Szeretnék veletek együtt hangokat létrehozni ma. And the way we're going to do it is that I'm going to give you a tone in a moment. Ez úgy fog történni, hogy megadok egy alaphangot nem sokára, And what I ask you is to hold the sound all the time. és azt szeretném, ha ti is kitartanátok mindvégig ezt a hangot. When you need to breathe, you just breathe and come in again and we continue together. Hogyha levegőt kell vennetek, vegyetek mély levegőt, és aztán folytatjuk a hang képzését. Maybe I will be doing something else, but you just keep the tone and the sound at all times. Lehet, hogy én közben mást fogok majd csinálni, majd észreveszitek, de ti mindig ugyanazt a hangot tartsátok ki folyamatosan. Let's make a little try with each other. Próbáljuk ki. A beginning. Ezzel kezdjük. Here comes the tone. Please listen. Hallgassátok a hangot. So be sure you sit comfortably. Yeah. Be sure you sit comfortably. Mindenki üljön kényelmesen. Take a deep breath with me. Vegyen velem együtt egy nagy mély lélegzetet. Take another deep breath. Még egy mély lélegzetet. You just keep the tone. Tartsátok fent ezt a hangot. Listen to each other.
Hallgassátok egymást. Make one sound of all our voices. Legyen mindannyiunk hangjából egyetlen közös hang. Listen Hallgassátok. and sing the tone. Hold the sound. Énekeljétek velünk ezt a hangot.
each other. Hallgassátok egymást. And slowly, És szép lassan, slowly, lassan we end the sound together. ismét kiadjuk együtt a hangot. És most befejezzük. You want to stay right there? Okay. And so now we begin the channeling. Most pedig következik a közvetítés. For those of you on the top deck, I'm sitting on the stairs now. Akik fönt vannak, azoknak mondom, hogy én most a lépcsőn ülök. Because I have a very hard time standing up and channeling. Mert nagyon nehezemre esik állva csatornázni. And it probably would be worse on the boat. És ez a hajónak sem tenne jót. So let's stay in a meditative mode, please. Mindenki kezdjen meditatív állapotba kerülni. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. We are on a boat Egy hajón vagyunk, and suspended from the land. egy kicsit elszakadtunk a földtől. And each time this happens, we make a statement to you. És valahányszor ez bekövetkezik, mindig teszünk egy kijelentést. At this moment, you are not grounded. Ebben a pillanatban most nem vagytok a földhöz kötve. You are moving as a group across the water. Most egy csoportként mozogtok a vízen. And you may not think so, but it does affect things around you. És talán nem is hinnétek, de ez igenis hatással van a körülöttetek lévő dolgokra. It's far easier for you to be in a reflective mood on the water. Ilyenkor sokkal könnyebb egy igazán reflektív hangulatba kerülni. There may be many listening to this channel in the future. Lehet, hogy sokan lesznek, akik majd a jövőben hallgatják ezt a közvetítést. The channel is mostly for the culture where I am. Ez a közvetítés főként annak a kultúrának szól, ahol most vagyok. And that is the Hungarian culture. És ez nem más, mint a magyar kultúra. Not the country, Nem az ország, but the culture. hanem a kultúra. And I want to talk about the destination today of where the boat is going. Szeretnék egy kicsit az úti célunkról is beszélni, arról, hogy hová tart ez a hajó. I want to talk a little bit about the attributes of what is there. Szeretnék azokról az attribútumokról beszélni, amelyek arra a helyre jellemzőek. Some of you feel we're headed for a chakra, a portal. Sokan érzik úgy, hogy egy csakra, egy portál felé haladunk. And in parts of this culture, it is famous for this. És ennek a kultúrának bizonyos részeiben ez a hely erről híres. I would talk a little bit about what it is and what it is not. Egy kicsit most beszélnék arról, hogy mi is ez a hely, és mi nem. First of all, Először is, this is a place ez egy olyan that hely, is known for the intersection of many ley lines. amely a lejvonalak meccéspontjaként is ismert. But if you ask someone what a ley line is, De hogyha megkérdezzük valakitől, hogy ezek milyen vonalak, there would be many answers. akkor a válaszok sokfélék It is lesznek. an esoteric principle, the ley line. Ezek a lejvonalak egy ezoterikus alapelvhez kötődnek. So rather than defining it, let me give you an overview. Tehát ahelyett, hogy definiálnám őket, hadd adjak egy összegzést a természetükről. A ley line is caused by humanity and human consciousness.
Az emberiség és az emberi tudat hozza létre őket. It connects things which are human. Olyan dolgokat kötnek össze, amelyek emberiek. Sometimes it connects buildings. Sometimes it connects places where there are healing. Sokszor épületeket, olyan helyeket, ahol gyógyítás zajlik. Sometimes it connects the energy of the land created by the humans. Sokszor olyan földeknek az energiáit köti össze, amelyeket az emberek hoztak létre. Sometimes the ley lines even have names of those who are human. Sokszor ezeket a lejvonalakat emberekről nevezik el. Now this is not the energy of the planet. Tehát ez nem a bolygó energiája, That is far different. That's Gaia energy. hanem egészen más, Gája energiája. You will hear later some of the definitions of the grids. Később majd beszélünk a háló definíciójáról is. But ley lines are different. De ezek a lejvonalak egészen más. They belong to you, Ezek hozzátok tartoznak. created by humanity. Ezeket az emberiség hozta létre. Now, would it make sense to you as humanity shifts, the ley lines may also change? Van-e vajon annak értelme, hogy arra következtessünk, hogyha az emberiség változik, ezek a vonalak is elmozdulnak? Some have asked, well, what are they for? Sokan kérdezik, hogy mire valósia. Why would they exist? Miért is léteznek? Why do you connect one kind of thing to another? Miért kell összekötni különböző dolgokat? You're not going to get an answer to that is very satisfactory. Erre nem fogunk kielégítő választ adni, vagy kapni. I'm going to give you one later, De én egy bizonyos választ majd adok. and it's going to belong to you, Hungarian. És ez kimondottan a magyarokhoz fog kötődni. This place we're going has a dramatic intersection of many ley lines. Az a hely, ahová most megyünk, sok-sok ilyen lévonalnak a találkozási pontja. Now, I want to show you something. Most pedig szeretnék mutatni nektek valamit. This is not a religious place. Ez nem egy vallási hely, ahová tartunk, It is a shamanic place. hanem egy sámáni hely. How many of you are familiar with shamanic Hungarians? Ki az, aki ismeri a sámáni magyarokat? Long before any of the religions, Már azelőtt éltek, hogy a vallások létrejöttek volna. this place was known and celebrated És ezt a helyet ismerték és ünnepelték, for the intersection of many ley lines. mint a lévonalak meccéspontját. Now think for a moment what happens there today. Most gondolkodjunk el azon, hogy mi fog ma ott történni. Do people line up and go to a place and kneel and weep and suffer? Vajon emberek oda mennek majd, hogy térdre essenek, zokogjanak és szenvedjenek? Do they look at history and weep about it? Vajon azért mennek, hogy sírjanak a történelem miatt? Is it around any profit? És van-e ennek bármi haszna? And the answer is no. A válasz nem. What is happening there today? Mi is fog ehelyett ott történni ma? It is a center for joy. Az öröm középpontja lesz ez For a those hely. who would celebrate it and see Gaia. Azok, akik szeretnének ott ünnepelni és To stay over- földdel To találkozni. stay overnight and celebrate the portal that it is. Akik szeretnék azt a portált ünnepelni, ami ott van. To laugh and eat with their families. Hogy ott egyenek és nevessenek a családjukkal. Because of the shamanic energy that is there. Mert a sámáni energia, ami ott található, What if I told you that today the energy is different from a few years ago? ott van, de mit szólnátok, ha azt mondanám, hogy az energia más, mint pár évvel ezelőtt volt? Have you ever asked yourself, how far do the ley lines travel? Kérdeztétek már valaha magatoktól, hogy milyen messzire jutnak el ezek a lévonalak? You are at an intersection of many of them when you're there. Most a meccéspontjukat fogjuk megtalálni. People have felt this for years. Az emberek ezt évek óta érzik. Hungarians even call this something. A magyarok még egy nevet is adtak ennek. The beating stone, Dobogókőnek the nevezik, heart chakra. mert ez a szívcsakra. What does the heart mean to you?
Mit jelent számotokra a szív? Human being, the heart has always been compassion and love. Emberi lény, azt kell, hogy mondjam, hogy a szív mindig is az együttérzés és a szeretet volt. I have more to tell you soon about that. De ezzel kapcsolatban lesz még mondandóm ma. Very soon. Nagyon hamarosan. These questions I'm going to answer fully. Ezeket a fölvetett kérdéseket teljesen meg fogom So válaszolni. let's move away from this subject to the next one. Tehát most térjünk át egy másik témára. I'm going to bring these two things together in a moment. És nem sokára, When we are at our destination. amikor megérkezünk az úti célunkhoz, Hungarian, how do you feel about your history? akkor fölteszem azt a kérdést, hogy magyarok hogyan éreztek a történelmetekkel kapcsolatban. More than what your textbooks tell you, what did your parents tell you? Túl azon, ami a történelemkönyvekben van, mit mondtak nektek a szüleitek? What did your grandparents tell you? Mit mondtak nektek a nagyszüleitek? The culture was always owned by someone else. A kultúra mindig valaki másé volt. You have been put upon for so long, that is to say, you have been organized by others. Mindig elnyomásban éltetek, mások rendelkeztek fölöttetek. The sweetness of the Hungarian could never push through the conquering. És a magyarok édessége soha nem tudott túljutni a hódítók hatalmán. The culture never won out over those who would suppress you. A magyar kultúra soha nem tudott túllépni azokon, akik el akarták nyomni. And that is going to change. És ez most meg fog változni. That is what we want to talk about. És erről szeretnék én beszélni. There is something we call a historic bias. Van egy fogalom, amit úgy nevezhetnénk, hogy történelmi elfogultság. History creates a bias, A történelem létrehoz egy elfogódottságot. especially if it is a history of suffering, Különösen akkor, hogyha ez a gyötrelmek történelme. of one conqueror after another, Hogyha egyik hódító jött a másik után. of having a beautiful country split into pieces. És darabokra szaggatott egy gyönyörű országot. And the bias is this: És ebből adódik az elfogultság. you tend to expect the same, Mindig is ezt várjátok el. because history has a tendency to repeat itself. Mert a történelemnek megvan az a sajátossága, hogy ismétli önmagát. Here is a common Kryon theme. De ez most egy Kryon gondolat. There has been a shift on this planet that has been prophesied. Már létrejött egy olyan változás ezen a bolygón, amelyet megjósoltak. And since 2012, things have been shifting and changing, even here. És 2012 óta itt is megváltoztak a dolgok. Is it possible even the ley lines have changed? Lehet, hogy még ezek a lejvonalak is elmozdultak. Could the beating stone actually have shifted in its purpose? Lehet, hogy a dobogó kő célja is megváltozott. Here is the instruction I have. Itt van az instrukcióm. Hungarian, don't let history define your future. Magyarok, ne engedjétek, hogy a történelem határozza meg a jövőtöket. I have a reason for this to give you in a bit when we start again. Van oka annak, hogy ezt elmondom nektek, és nem sokára innen folytatjuk. There was a famous human novelist. Volt egy nagyon híres regényíró. He was an Irishman. Egy író. His name was James. A neve James. And here is what he stated. És hadd idézzek tőle valamit. History is like a nightmare from which I am always trying to awaken. A történelem egy rémálom, amiből én mindig próbálok felébredni. Listen to me, Hungarian. Figyeljetek ide, magyarok. You've just woke up. Épp most ébredtetek föl. History no longer will define this culture. A történelem nem fogja tovább meghatározni ezt a kultúrát. And that is what I will talk to you about the next time we meet.
És legközelebb, amikor találkozunk, erről fogok neked What beszélni. profound information this is for this group and this culture. Hogy mennyire fontos és mély értelmű ez az információ ennek a csoportnak és ennek a kultúrának. Some of you already are feeling it. Sokan már most érzik ezt. That is it for this part. Most egyelőre ennyit mondok. And so it is. És ez így van. So, as your eyes are still closed, if you like, Most, amint még mindig csukva van a szemetek, let us do a little sound together. hozzunk létre közösen egy hangot. Let us use the sound to become one, to meld our consciousness and our hearts together. Használjuk arra ezt, hogy legyünk egyek, hogy olvasszuk össze a tudatunkat és a szívünket. Let us meld with the river that we are sailing on. És olvadjunk össze a folyóval, amin hajózunk. Let's be the sound of the river. Legyünk most mi a folyó hangja. I'm going to give you a tone in a moment. Fogok nektek adni egy alaphangot, egy tónust. Just hold the sound all the time. Tartsátok ki ugyanezt a hangot, bármi történik. And while you are singing, listen. Listen. És miközben éneklitek, hallgassátok is. Let the sound of all our voices become one sound. Hadd legyen mindannyiunk hangja egyetlen hang. Let it become one with the river. Legyen ez egy a folyóval, Beautiful. gyönyörű. Listen to the whole of the sound. A hang egészén halljátok meg. Both the upstairs deck and the downstairs of the boat. Alul és felül is a fedélzeten. All becoming one in sound. Mindannyian egyé válunk a hangban.
Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. For those listening later, I will say we are on a boat on the Danube, going to our destination. Azoknak a kedvéért, akik csak később hallgatják meg a felvételt, elmondom, hogy most a Dunán hajózunk, éppen a végállomásunk felé tartunk. We've given this similar message one time before yesterday. Egy ehhez hasonló üzenetünk már elhangzott tegnap ugyanilyenkor. I want to tell you about where you're going. Szeretném elmondani nektek, hogy hová mentek. Perhaps revealing some things you have not heard before. Talán olyan dolgokat tárok fel, amelyeket még nem hallottatok. And then I want to tell you about history. Aztán szeretnék a történelemről beszélni. This is a message for Hungarians. Ez egy kimondottan a magyaroknak szóló üzenet. And I don't talk about Hungarians in the border of Hungary. És most nem Magyarország határait veszem alapul, amikor ezt mondom, I speak to you and your ancestors within you, hanem hozzátok és a bennetek élő őseitekhez szólok. the Hungarian Akash is who I speak to. Akássához beszélek. I'll cover that in a minute. Nem sokára ezt kifejtem. You're headed towards something you have called a chakra. Olyan hely felé tartotok, amit csakrának tekintetek. And some have called it a portal. Sokan portálnak is nevezik. And I want to describe some differences to you of where you're going or what you think you might be going to. És szeretném leírni a különbséget aközött, hogy hová tartotok, és mit gondoltok, hogy hová. Let's call it the beating stone for now. Nevezzük ezt a helyet dobogókőnek. And it has been called the heart chakra of the area. Ezt sokszor nevezték már az egész terület szívcsakrájának. The whole idea of a beating heart means something. Már eleve az az elgondolás, hogy ott van egy dobogó szív, jelent valamit. What do you think of when you have the symbol of a heart that is alive? Mi jut eszetekbe, amikor egy élő szív szimbólumát halljátok? Universally, all over the earth, it means love. A Földön univerzálisan ez a szeretetet jelenti. Maybe even compassion. Talán együttérzést is.
And that's important. És ez nagyon fontos, Now, this is a portal you're headed for. mert hogy most egy portál felé tartotok. And we're going to describe that in a moment as well. És nem sokára ezt is leírom bővebben. But I want you to think about the attributes of where you are going to. De most szeretném, hogyha az attribútumait is megismernétek annak a helynek, ahová tartotok. Most Hungarians know this place. A legtöbb magyar ismeri ezt a helyet. So what happens there? Tehát mi történik ott? First, let's differentiate it from a religious place. Először is tegyünk különbséget e között és egy vallási hely között. For religion had nothing to do with it. Mert a vallásnak ehhez semmi köze. This is from shamanic Hungarians. Ez az egész a sámáni magyaroktól ered. They are the ones who identified it and named it. Ők azok, akik felismerték és elnevezték. And shamanic energy is wisdom of the earth. A sámáni energia a földről szóló bölcsesség. And this was where the beating heart got its name. Innen kapta nevét a dobogó kő. What happens there? Mi történik ott? I ask you the question. Fölteszek egy Do kérdést. people go there and line up and weep and think of suffering? Az emberek oda mennek, sorban állnak, hogy térdre eshessenek és zokoghassanak a szenvedéstől? And the answer is no, A válasz nem. not at all. Egyáltalán nem. They go there to enjoy the area. Azért mennek oda, hogy élvezzék azt a területet. They take their families. Elviszik a családjukat. There is joy there. Ott öröm van. There is Gaia energy there. Gája The energiája. beauty of the earth is enjoyed. A föld szépsége az örömben található. You can sit and be quiet and hear the breeze of God. Ott le lehet ülni, elcsendesedni és hallani Isten The lélegzetét. wisdom of the shamanic Hungarian is there. Ott van a sámáni magyarok bölcsessége. Dear ones, it doesn't have anything to do with suffering at all. És kedveseim, ennek semmi köze a szenvedéshez. A portal is very large, A portál valami nagy. even though you think it is centralized. Még akkor is, hogyha azt hiszitek, hogy központosult. Some of you will actually feel it on the way. It is so big. Sokan már az úton érzik a jelenlétét, olyan nagy. So now you know that this portal existed long before any organized religion on the planet. Most már tudjátok, hogy ez a portál sokkal azelőtt működött, hogy bármiféle szervezet vallás létrejött volna a But it Földön. really belongs to the Hungarian people. És ez valóban a magyar emberekhez tartozik. I'm going to reveal some things about it in the next message, Következő üzenetemben többet is elárulok as erről, I did yesterday. ahogy tegnap is tettem. But let's talk about what makes it what it is. De hadd beszéljek arról, hogy mi teszi ezt azzá, ami. Many portals are energies of Gaia. Sok portál Gája energiát When közvetít. overlapping grids are a certain attribute, they also will create a portal. Mert hogyha rács pontok összeérnek, akkor sokszor ott is létrejön egy portál. Those grids will create other attributes like nodes and nulls on the planet. Ezek a rács találkozások létre tudnak hozni a bolygón különböző csomópontokat. This portal is different. De ez a portál más. It's known for ley lines. A lejvonalakról ismert. Now, if you ask esoteric people and teachers what is a ley line, Hogyha megkérdezel ezoterikus tanítókat, hogy mit jelent az, hogy lejvonal, you'll get many answers. sok különböző választ kapsz. Many ideas. Sok különböző elgondolás. For a ley line is completely and totally esoteric. Mert hogy a lejvonalak tökéletesen ezoterikusak. They are identified by those who can feel the energy of them. Azok tudják őket meghatározni, akik érzik az energiáikat. So let me then differentiate a ley line from another kind of a grid. Tehát hadd tegyek különbséget a lejvonalak és másfajta rácsozatok között. Ley lines are created from human activity and emotion. A lejvonalakat emberi cselekedetek és érzelmek hozták létre. Other grids on the planet
often simply belong to the energy of Gaia. Más a Földön található rácsozatok egyszerűen csak a Föld energiáihoz tartoznak. This is important. És ez nagyon You fontos, see, the ley line was created from place to place by humanity. hogy a lejvonalakat minden helyen az emberiség hozta létre. The ley line is often connected to places where things have happened. A lejvonalak sokszor kötődnek olyan helyekhez, ahol fontos dolgok történtek. Often in communities you'll find ley lines connected to churches that have had healings. Sokszor kötődnek olyan közösségekhez vagy templomokhoz, ahol gyógyítás zajlik. Some ley lines actually have human names connected. Sok lejvonalhoz kötődik egy-egy emberi név. In this portal, it is a junction or an intersection of many ley lines. Ebben a portálban metszik egymást a lejvonalak, sok-sok lejvonal. And they go all over Europe and beyond. És ezek egész Európát bejárják, sőt, még azon túl is terjednek. So let's be clear. Tehát tisztázzuk. You're headed for a place that belongs to the Hungarians, Egy olyan hely felé tartotok, ami a magyarokhoz tartozik, that is connected to many other human activities and places on the planet. amely a bolygón zajló sok egyéb más emberi cselekvéshez és történéshez kapcsolódik. If you ask esoteric teachers, why are there ley lines? Hogyha megkérdezitek az ezoterikus tanítókat, hogy miért vannak lejvonalak, There really won't be an answer. Not a Akkor- good one. arra nem lesz jó válaszuk. They'll say, well, they just exist. Azt fogják mondani, egyszerűen csak léteznek. You and I both know that it is not an accident that they would come together in a place we're going to. De ti bizonyára tudjátok, hogy nem véletlen, hogy éppen ott érnek össze, ahová mi most utazunk. Not too far from the beautiful capital of Hungary. Nem túl messze Magyarország gyönyörű fővárosától. I'm going to ask you something that has no answer yet. Olyasmit kérdezek most, amire eddig még nem volt válasz. How many are there? How long do they go? How big are they? Hogy hány lejvonal van, meddig érnek el, milyen hosszúak. What is the distance they travel? Milyen hosszú utat fednek le, Why do they exist? és hogy miért is jöttek létre. I'm going to give you those answers in the next message. Következő üzenetemben megadom ezekre a választ. And you're going to hear something, dear ones, that is profoundly something that belongs to you. És kedveseim, olyasmit fogtok hallani, ami igazán mélyen a tiétek. We're going to speak a little more about it, but there has been a grand shift on this planet. Erről is fogunk majd még beszélni, de ezen a bolygón már történt egy nagy változás. And it's not anything that is new, És ez nem új, because it has been predicted by the ancients. mert az ősök már megjósolták. Many of the predictions said that you would not make it past this shift. Nagyon sokan jósolták azt, hogy ti nem fogjátok túlélni ezt a változást. Because of what happens in history. Azért, ami a történelemben zajlik. So now we speak of history. Tehát most a történelemről is beszélünk. Perhaps one of the most profound things I'm going to give you today Talán ez az egyik legmélyebb üzenet, amit ma is átadok. a statement just for you. Ez egy csak nektek szóló kijelentés. Hungarians, listen to this. Magyarok, figyeljetek erre. History is biased. A történelem elfogult. If it could be something to explain, history is even addictive. Akár úgy is fogalmazhatnék, hogy a történelem függővé tesz. I'm going to tell you why in the next message, but history seems to repeat itself. Következő üzenetemben mondom el, hogy miért, de úgy tűnik, hogy a történelem ismétli önmagát. Here is the statement I wish you to remember in this lesson. És itt van az a kijelentés, amit szeretném, ha magatokkal vinnétek ebből a leckéből. Don't let what has happened define the future of Hungary. Ne hagyjátok, hogy ami eddig történt, meghatározza Magyarország jövőjét. And you might think, well, that's an easy lesson. Azt gondolhatjátok, hogy ez egy egyszerű házi feladat. It isn't. De nem így van. And let me explain something to you you already know.
És most hadd mondjak el valamit, amit már tudtok. If somebody said, define Hungary and Hungarians, Ha valaki azt mondaná, definiáljátok Magyarországot és a the magyarokat, immediate answer you would get is suffering. az azonnali válasz az volna, hogy szenvedés. For so many decades. Olyan sok évtizeden A keresztül. country that you didn't even own for so long. Ez egy ország volt, ami egy jó ideig nem is volt a tiétek. Conquered many times. Sokszor meghódították, You suffer many times. sokszor szenvedtetek, Split into pieces. sokszor feldaraboltak titeket. That's Hungary. Ez Magyarország. And when you were growing up in your textbooks, what did it tell you? És amikor felnőttetek, mit tanítottak nektek a történelemkönyvek? Suffering. Mindig a szenvedésről tanultatok. That has been the label for so long. Sok ideig maradt rajtatok ez a címke. And the interesting part of this És ami ebben érdekes, is that Hungarians have a countenance about them that is so different than this. hogy a magyaroknak mégiscsak van valami olyan tulajdonsága, ami ettől eltér. Let's talk about the culture. Beszéljünk a kultúrájukról. In an older energy, Egy régebbi energiában, the attributes of a Hungarian egy magyar attribútumai would not have much power against a conqueror. úgy szóltak, hogy nincs túl sok hatalma az elnyomókkal szemben. Let's list the attributes of this culture, unique to this culture and only a few others on the planet. De most soroljunk olyan attribútumokat, amik erre a kultúrára jellemzőek, és kevés más kultúra mondhatja el magáról őket. Go back 100 years, 200, Menjünk vissza 100 vagy 200 300. évet, 300-at, 400. 400-at. Here's a Hungarian. Elmondom, milyenek a magyarok. Compassion, Együttérzőek, love, szeretőek, family oriented, családorientáltak, slow to anger. nem gurulnak könnyen dübe, It creates a sweetness of spirit. és a lélek édességét You teremtik get meg. along. Kijönnek help each other. egymással, segítenek You egymásnak. understand things. Sok mindent megértenek, Wisdom. bölcsek. That's the culture. Ilyen a magyar kultúra. Do you understand now why there's been so much suffering? Értitek már, miért szenvedtetek ennyit? Because that is kind of a culture that could easily be conquered. Mert hogy ez egy könnyen meghódítható kultúra. You've gone through war after war after war. Egymás után éltétek túl a háborúkat. This planet has gone through war after war after war. Akárcsak a bolygó. Again, I'm going to quote a famous Irish novelist, Egy híres ír regényírótól szeretnék most a idézni. human named James Joyce. Egy James Joyce nevű írótól. And here is his statement. Itt van az idézet. History is a nightmare from which I am always trying to awaken. A történelem egy rémálom, amiből mindig próbálok felébredni. This message today Ez a mai üzenet is that this culture has awakened from that nightmare. arról szól, hogy ez a kultúra már felébredt ebből a rémálomból. And yet the bias that you will have all around you continues to say suffering, suffering, suffering. De az az elfogultság, ami körbevesz titeket, még mindig a szenvedéssel azonosít benneteket. That the old souls who listen to this understand that that has changed. De a régi lelkek, akik most ezt hallják, értik, hogy ez már megváltozott. The awakening is real. The suffering is not. A felébredés valóságos, a szenvedés már nem. You can draw a demarcation point of energy at 2012. 2012-ben egy demarkációs pontot határozhatunk meg az Let us call energiában. it the old Hungary from 2012 backwards. 2012 előtti ideinket nevezzük régi Magyarországnak. Don't let history define what is next for you. Ne engedjétek, hogy a történelem határozza meg, hogy mi következik a számotokra. Because something very real and esoteric also and logical has happened.
Mert valami nagyon valóságos, logikus és egyben ezoterikus történt. I'm going to describe it at our next meeting coming up in a moment. És következő, már nem sokára itt lévő találkozásunkon ezt bővebben elmagyarázom. The portal that we are headed for, Mert a portál, ami felé tartunk, the junction of human ley lines, különböző emberi lejvonalak találkozása, is going to play a part in the new energy that is outstandingly different to you. fontos szerepet fog játszani abban az új energiában, amely számotokra is markánsan eltérő lesz. We're going to explain it soon. Ezt nem sokára elmagyarázom. There are some of you who are understanding this. Sokan közületek értik ezt. I would say this, be careful what you teach your children Azt mondanám, figyeljetek oda, hogy mit tanítotok a gyerekeiteknek. about you and your culture and your country. Magatokról, a kultúrátokról, az országotokról. Be careful to tell them that the suffering is over. Legyetek óvatosak, mondjátok el nekik, hogy a szenvedés már véget ért. Be careful to tell them about all of the statues and the inscriptions and even the poetry is from an older time. Mondjátok el, hogy az összes szobor, vers és minden egyéb feljegyzés már egy régi időből származik. And that when you study it, you're studying what you are not today. És amikor ezekről tanultok, azt tanuljátok, hogy mi az, amik ma már nem vagytok. Never again. És soha többet nem Because lesztek. of what has happened here. Amiatt, ami itt már lejátszódott. And that's coming in the next message. A következő üzenetemben többet mondok erről. It's a day to celebrate, Ez most egy ünnepnap, and you're going to the right place to do it. és igazán jó helyre mentek, hogy ünnepeljetek. I'll speak more in a moment. Nem sokára többet is mondok erről. And so it is. És ez így van.